A 70-es évek közepén kezdtem el foglalkozni a lepellel, mert fotostúdiót, kereskedelmi stúdiót üzemeltettem, de főleg sok tudományos műszaki dologgal foglalkoztam. Új felfedezés a torinói lepellel kapcsolatban. A jelentések szerint új bizonyítékok vannak arra, hogy a lepel 2000 éves, ami egybeesik urunk életével és keresztre feszítésével. Barry Schwartz 1978-ban érkezett Torinóba szkeptikusként. Mire távozott? Egy rejtélyt hordozott magában, ami a következő 46 évben is kísérte. Nem egy csodákat hajszoló hívő volt. Zsidó fotós volt, aki nem ragaszkodott a keresztény ereklyékhez. Nem volt rejtett szándéka, csak egy fényképezőgép és egy feladat. Dokumentálja a tudományt, de abban a pillanatban, hogy elkezdte tanulmányozni azt a 4 méteres vászonkendőt, valami nem stimmelt. A rányomódott kép, a vér jelenléte, a furcsa kémiai tulajdonságok, semmi sem úgy viselkedett, ahogy a tudomány megmondta volna. Minden teszt több kérdést vetett fel, mint amennyi választ adott. Most 2024-ben egy új DNS elemzés még tovább vitte a dolgokat. Amit a tudósok felfedeztek ezekben az ősi rostokban, nem csak azt kérdőjelezi meg, hogy hamisítványról van szó. Arra késztet minket, hogy újra gondoljuk, mit is értünk az emberi történelemmel, sőt, talán magával az emberi létezéssel kapcsolatban. Ez nem a vallásról szól, ez bizonyítékokról szól, olyan bizonyítékokról, amelyek fizikaiak, mérhetők, és ahogy Barry Schwartz maga is leírja, látszólag megmagyarázhatatlanok. A torinói lepel egy kísértő kérdést vet fel, vajon ez tényleg a názáreti Jézus temetkezési kendője? Maradjatok ennél a történetnél, mert ami ezután következik, az teljesen megváltoztathatja a történetről alkotott képedet. Itt kezd furcsává válni a dolog. A legtöbb hamisítvány nem éli túl a közelebbi vizsgálatot. Ha elég alaposan megnézed, megtalálod az ecsetvonásokat. Végezz el kémiai vizsgálatokat, és pigmentek jelennek meg. Tanulmányozd a szálakat és a mesterséges színezékeket. A hamisítványok távolról meggyőzőnek tűnnek, de alaposabb vizsgálat után szétesnek. A torinói lepel több mint 100 éve vizsgálódik közelről, és ahelyett, hogy kibogozná a rejtélyt, csak elmélyül. Maga a lepel körülbelül 4 méter hosszú és 1 méter széles. Rajta egy férfi testének halvány szépiatónusú képe látható előről és hátulról is, mintha a lemvászon hosszában egy testre lett volna terítve, a fejjel középen. Az alak intenzív szenvedés jeleit mutatja, brutális verésre emlékeztető nyomokat, a csuklón és a lábon lévő keresztre feszítésre utaló sebeket, valamint egy oldalsó sérülést, amely egy lándzsa sérülésre hasonlít. Minél alaposabban tanulmányozzák a tudósok, annál kevésbé hasonlít bármire, amit korábban láttak. És ez teszi olyan nehézzé a magyarázatát. A legtermészetesebb magyarázat egyszerű. Valakinek meg kellett festenie. Talán egy képzett középkori művésznek, egy elszánt hamisítónak, valakinek, akinek elég tehetsége és ideje volt ahhoz, hogy meggyőző vallási ereklyét alkosson. De ez az elképzelés kezd szétesni, ha megnézzük a tényleges bizonyítékokat. Amikor a tudósok nagy nagyítás alatt vizsgálták a lepel felületét, nem azt találták, amit egy festménytől elvárnánk. Nem voltak ecsetvonások, pigmentrétegek, vastagságbeli változások, amelyek bármilyen ismert festési vagy színezési módszerre utalnának. Normális esetben a festék beszivárog az anyagba, átterjed a szálakon. A festékanyag is ugyanezt teszi. A foltok behatolnak. Ez a kép nem. Ehelyett az elszíneződés egy hihetetlenül vékony rétegre korlátozódik a szálak felületén. Csak a legkülső 200-600 nanométeres rétegre, hogy megértsük, milyen vékony ez, gondoljuk át a következőket. Egyetlen emberi hajszál körülbelül 70 nanométer széles. Ez azt jelenti, hogy a kép csak a hajszál vastagságának kevesebb mint 1%-át érintő réteget érinti. Az egyes szálak belseje teljesen érintetlen marad, még a szövet hátoldalán sem látszik semmilyen kép. Semmilyen ismert technika, legyen az középkori, ókori vagy akár modern, nem képes sekély és pontos képet létrehozni. És ultraibolya fény alatt még furcsábbá válik. A régi vászon jellemzően UV-fény alatt világít a természetes öregedés és a szerves anyagok lebomlása miatt.
A lepel háttere pontosan a várt módon viselkedik. Halványan világít. De a képterületek, az emberi alakot alkotó részek egyáltalán nem világítanak. Ez egy olyan részlet, amely nem illik semmilyen ismert festési, pácolási vagy nyomtatási módszerhez, és ez csak elmélyíti a rejtélyt. Ultraibolya fényben a képterületek nem csak hogy nem világítottak, hanem sötétebbnek tűntek. Mintha magukat a szálakat kémiailag megváltoztatták volna molekuláris szinten. Nem egyszerűen kívülről foltosodtak volna el, hanem belülről. És ez a változás nem véletlenszerű volt. Egy precíz, szabályozott mintát követett, amely pontosan illeszkedett a szöveten lévő emberi alak anatómiájához. A torinói lepel kutatói évtizedek óta tanulmányozzák eredetét, történetét és kialakulása mögött rejlő rejtét. Egy felfedezés azonban különösen megdöbbentette a szakértőket. Amikor a fotósok először hívták elő a lepel negatívjait, valami váratlan dolog történt. A szöveten lévő halványkép egy figyelemre méltóan tiszta, részletes emberi arccá alakult át, mélységgel, árnyékokkal és hazugságszerű vonásokkal. Más szóval, a lepel képe már eleve úgy viselkedik, mint egy fénykép negatív, ahol a fény és a sötétség felcserélődik. Ezt nehéz megmagyarázni. A fényképezést csak az 1820-as években találták fel. A szénizotópos kormeghatározás később arra utalt, hogy a szövet időszámításunk szerint 1260 és 1390 között keletkezhetett évszázadokkal azelőtt, hogy bárki is megértette volna a fényképezés folyamatát. Hogyan tudott valaki a középkori Európában olyan képet létrehozni, amely pontosan úgy működik, mint egy fénykép negatív, egy olyan technológiát használva, amely csak 500 évig létezett volna? Aztán jött a rejtély egy újabb rétege. 1976-ban a NASA kutatói 1VP8 képelemzőt használtak, egy olyan eszközt, amelyet a lepelről készült műhold felvételekből háromdimenziós adatok kinyerésére terveztek. Az eredmény megdöbbentő volt. A kép egy emberi test konzisztens háromdimenziós formájává alakult át. A különböző területek fényessége közvetlenül megfelelt a szövet és a beborított test közötti távolságnak. Azok a területek, amelyek a legközelebb voltak a szövethez, mint az orrhegy vagy az arccsontok, sötétebbnek tűntek. A távolabbi területek, például az arc oldalai vagy az ujjak közötti részek világosabbnak tűntek. Nem csak egy kép volt. Mélységet, szerkezetet és térbeli információkat hordozott olyan módon, ahogyan egyetlen hétköznapi festmény vagy lenyomat sem tudott volna. Ez a jelenség távolságtérképezésnek nevezik, ahol a háromdimenziós térbeli információt egy sík, kétdimenziós felületre kódolják. A festmények egyszerűen nem így működnek. Ha veszünk egy normál festményt, és ugyanazt a VP8 analízist futtatjuk le rajta, az eredmény torz és értelmetlen lesz. Ez azért van, mert a művészek azt festik, amit látnak, a fényt és az árnyékot, nem pedig a tárgyak közötti tényleges fizikai távolságot. De a lepelképe másképp viselkedik. Mintha bármi is hozta létre, az a valódi fizikai közelségre reagálna, szinte megmérve a test és a szövet közötti távolságot, ahelyett, hogy csak azt rögzíteni, hogyan nézett ki. 1978-ban, 5 napnyi intenzív kutatás után egy több mint 30 tudósból álló csapat meglepő következtetésre jutott. Azt állították, hogy a kép egy valódi emberi testet ábrázol, konkrétan egy megkorbácsolt és keresztre feszített férfit, és hogy nem művész alkotta. Nem tudták megmagyarázni, hogy mi az, de biztosak voltak abban, hogy mi nem. Még évtizedekkel később, sokkal fejlettebb technológiával sem volt senki képes teljes mértékben újraalkotni a lepel képének minden egyedi jellemzőjét, semmilyen ismert, ősi vagy modern módszerrel. Aztán jött egy fordulópont. 1988-ban a Vatikán jóváhagyta a lepel radiokarbonos kor meghatározását. Ez a teszt várhatóan végleg eldönti a vitát. Kis mintákat vettek a szövet egyik sarkából, és 3 független laboratóriumba küldték. Az Oxfordi Egyetemre, az Arizonai Egyetemre és a Zürichi Svájci Szövetségi Műszaki Intézetbe. Minden laboratórium külön végezte el az elemzést, és csak utólag hasonlította össze az eredményeket. Mindhárom ugyanarra a következtetésre jutott.
A vászon valamikor Krisztus után 1260 és 1390 közé datálható, pontosan a középkorba. A bejelentés végső ítéletként ért. A szén 14-es tesztek szerint a torinói lepel, amelyet sokan sokáig Jézus temetkezési lepelének hittek, valójában egy középkori alkotás volt, amelyet több mint 1000 évvel a halála után készítettek. A világ minden táján a hírek szerint megoldódott a rejtély. Azt mondták, hogy a lepel nem más, mint hamisítvány. A tudomány már meghozta az ítéletét. De azok a tudósok, akik 1978-ban 5 napon át alaposan megvizsgálták a szövet minden négyzetcentiméterét, nem voltak meggyőzve. És minél jobban megvizsgálták a kutatók az 1988-as tesztelési folyamatot, annál komolyabb probléma került előtérbe. A radiokarbónos kormeghatározáshoz használt minta egyetlen helyről származott. A ruhadarab egyetlen sarkából, nem a közepéből, nem egy védett belső részből, nem egy tiszta vagy érintetlen területről. Ehelyett arról a széléről vették ki, amelyet a legtöbbet érintettek a nyilvános kiállítások és az évszázados tisztelet során. Ugyanez a sarok volt a legközelebb az 1532-es nagyobb tűzvész káraihoz is, amely a szövet egyes részeit megperzselte és sürgős javítási munkálatokhoz vezetett. Textil szakértők később még valami aggasztóbbra mutattak rá: az adott területen esetleges újraszövés jelei. Más szóval újabb szálak szőhették össze az eredeti anyaggal, így különböző időszakokból származó szálak keverékét hozták létre. Ez azért fontos, mert az ősi textíliák standard radiokarbonos kormeghatározási eljárásai nagyon egyértelműek. Több mintát kell venni a tárgy különböző részeiből, különösen az érintetlen belső területekről, távol a szélektől, javításoktól vagy szennyeződésektől. Ezt kifejezetten az eredmények torzításának elkerülése érdekében teszik, mivel a környezeti expozíció és a restaurálás kezelése jelentősen befolyásolhatja a kormeghatározás pontosságát, különösen egy több száz vagy akár több ezer éves tárgy esetében. De 1988-ban ezt a protokollt nem követték. Később a nyers adatok független statisztikai elemzése ellentmondásokat tárt fel a kis minta különböző részeiből vett mérésekben. Ha a szövet valóban egységes korú lenne, akkor ezeknek az értékeknek következetesnek kellett volna lenniük. Ehelyett szokatlan variációt mutattak. Egyes tudósok arra a következtetésre jutottak, hogy a vizsgált anyag egyáltalán nem lehetett megbízható, hogy különböző szövetek keveréke lehetett, esetleg javításokból, nem pedig az eredeti szövetből. Ha ez igaz, akkor a híres középkori dátum nem magának a lepelnek a korát tükrözi, hanem csak egy javított szakaszkorát. Amit az adatok valójában mutattak, az valami váratlan volt. Nagyobb variációt, mint amire egy egységes, egyetlen korból származó mintától számítanánk. Ez a fajta ellentmondás általában két dolog egyikére utal. Vagy a minta erősen szennyezett volt, vagy különböző időszakokból származó, összefonódott szálakat tartalmazott. A kutatók, akik később megvizsgálták ezt a statisztikai kérdést, körültekintőbb következtetésre jutottak. Az 1988-as teszt bebizonyította, hogy a mintavételezett sarok a középkorból származik, valószínűleg az 1300-as évek végéről. De ez nem bizonyította, hogy a teljes szövet középkori. Ez nem egy apró részlet. Ez a teljes vita lényege. Egy szövet lehet 2000 éves, és még mindig lehet rajta egy sarokrész javítása a 14. században. Ha csak a javított részt teszteled, és az eredményt az egész anyagra vonatkozónak tekinted, az nem szilárd tudomány. Ez egy mintavételi hiba, amit bizonyosságként mutattak be. Aztán a rejtély új fordulatot vett. 2015-ben a lepel tanulmányozása során olasz kutatók porszemcséket gyűjtöttek a felületéről, és megpróbáltak DNS-t kinyerni belőlük. Az első eredmények érdekesek voltak, de nem véglegesek. Emberi DNS nyomait találták a különböző régiókból származó növényi DNS mellett, ami arra utal, hogy a szövet idővel Európa és a Közel-Kelet egyes részein is áthaladhatott. Ez érdekes volt, de nem volt elég ahhoz, hogy szilárd következtetéseket vonjunk le. Így a megállapításokat félretették. 2022-ben egy új csapat újra megvizsgálta ugyanazokat a mintákat, ezúttal sokkal fejlettebb genetikai szekvenálási technológiát alkalmazva.
Olyan részleteket kerestek, amelyeket a korábbi módszerek esetleg nem vettek észre, és ezúttal valami szokatlanra bukkantak. Az emberi DNS szekvenciákon belül a kutatók olyan genetikai markereket azonosítottak, amelyek nem illeszkedtek egyértelműen egyetlen ismert populációhoz sem. Az anyag tagadhatatlanul emberi, homo sapiens eredetű volt, nem állati szennyeződés vagy más forrásból származó, lebomlott DNS. A markerek specifikus kombinációja azonban nem illeszkedett a jelenlegi adatbázisokban ismert genetikai profilokhoz, sem európai, sem közel-keleti, még régészeti maradványokból rekonstruált ősi populációkhoz, és nem is olyan ismert keverékekhez, amelyek megfelelnek az emberi migráció vagy keveredés megállapított mintáinak. Körülbelül ugyanebben az időben további infravörös vizsgálatok arra utaltak, hogy maga a szövet akár 2300 éves is lehet, ami jóval idősebb, mint az 1988-ban javasolt középkori dátum. Ha ezek az eredmények helytállóak, akkor nem csak újra megnyitják az ügyet, hanem még tovább bonyolítják is. A Human Genome Projekt részletes globális térképet adott a tudósoknak az emberi genetikai variációkról. Minden populációnak megvannak a saját egyedi markerei. Apró genetikai különbségek, amelyek idővel alakultak ki, ahogy a csoportok szétszóródtak és különböző régiókban fejlődtek. Amikor a populációk keverednek, DNS-ük olyan mintázatokat követ, amelyeket nyomon tudunk követni. Ezek a mintázatok megegyeznek az ismert vándorlási útvonalakkal, a történelmi kapcsolatokkal és az időbeli keveredésekkel. Emiatt a genetikusok általában egy DNS profil alapján meglepő pontossággal tudják visszakövetni azt bizonyos régiókra vagy populációkra. De a lepelen talált DNS semmi ismerősre nem mutatott. Az egyik résztvevő kutató nagyon világosan leírta az eredményt. A genetikai markerek olyan populációkból származó származásra utaltak, amelyek a jelenlegi ismeretek szerint földrajzilag soha nem fedték át egymást. Normális esetben az ember olyan markerekre számítana, amelyek európaiak vagy közel-keletiek, vagy olyan kombinációkra, amelyek az ismert történelmi keveredést tükrözik. Ehelyett a lepel minta olyan kombinációt mutatott, amely nem illik az emberi populáció genetika egyetlen bevett modelljébe sem, mintha nem létezhetne egyetlen egyedben sem. És minél mélyebbre ástak a tudósok, annál furcsábbnak tűnt a helyzet. Néhány genetikai variáns nagyon ősi markereknek tűnt, amelyek a korai emberi populációkhoz kapcsolódtak, amelyek nagyrészt már évezredekkel az időszámításunk szerint első század előtt eltűntek a génállományból. Ezek nem neandervölgyi vagy denisovveni nyomok voltak. Valami más volt, mint egy genetikai profil, amely olyan populációk töredékeit tartalmazza, amelyek, amennyire tudjuk, soha nem léptek kölcsönhatásba egymással, beleértve azokat a tulajdonságokat is, amelyeknek már régen el kellett volna tűnniük. Amikor ezek a megállapítások 2023 elején eljutottak Barry Schwartzhoz, a reakciója azonnal szkepticizmus volt. Megértette, mennyire megbízhatatlan lehet az ősi DNS elemzés. Idővel a DNS lebomlik. Az évszázados emberi kapcsolatok következtében szennyeződés halmozódik fel. A szekvenálási hibák könnyen félrevezető eredményeket eredményezhetnek. Az ősi minták szokatlan leletei gyakran technikai problémákra vezethetők vissza, nem pedig valódi biológiai anomáliákra. Schwartz nem volt hajlandó elfogadni az ilyen rendkívüli állításokat egyetlen jelentés alapján. Ezért ahelyett, hogy nyíltan elutasította volna vagy vakon elhitte volna őket, közelebbről megvizsgálta a témát. Áttekintette az alkalmazott módszereket, és közvetlenül beszélt a tanulmány mögött álló genetikusokkal, hogy pontosan megértse, hogyan jutottak erre a meglepő következtetésre. A kutatócsoport nem használt rövidítéseket. Több független kontrollt futtattak le, hogy megbizonyosodjanak eredményeik megbízhatóságáról. A szövet különböző területeiről vett mintákat teszteltek, hogy elkülönítsék az eredeti biológiai anyagot az évszázados kezelés okozta szennyeződésektől. A szokatlan DNS szekvenciákat összehasonlították a több ezer emberi populációt lefedő hatalmas genetikai adatbázisokkal is. Ráadásul többször megismételték az alapvető elemzést, és továbbra is ugyanazokat az eredményeket kapták. Amit láttak, az nem véletlenszerű zaj volt.
Még érdekesebb, hogy ezek a szokatlan genetikai markerek folyamatosan megjelentek a képterületekről és a vérfoltokról vett mintákban, nem pedig a szövet általános felületéről, ahol a kezelésből származó szennyeződés általában a legerősebb. Így a kutatók komolyan fontolóra vettek 3 lehetséges magyarázatot. Először is a szennyeződést. Évszázadok alatt sokan megérintették a szövetet. Elméletileg ez vegyes és zavaros genetikai jelet hozhat létre. A szennyeződés azonban általában rendetlennek, véletlenszerűnek, következetlennek és kaotikusnak tűnik. Ehelyett strukturáltnak és következetesnek találták, ami az ellenkezője annak, amit a szennyeződésnek létre kellene hoznia. Másodszor azt vizsgálták, hogy a DNS egy ősi, elszigetelt, szokatlan genetikai tulajdonságokkal rendelkező populációhoz tartozhat-e. Előfordul, hogy kis populációkban idővel ritka genetikai mintázatok alakulnak ki, de még ezek a csoportok is az emberi genetikai variáció ismert tartományába esnek. Ez a profil egyáltalán nem illeszkedett ezekbe a határokba. Harmadszor a DNS degradáció lehetőségét vizsgálták. Az ősi DNS gyakran lebomlik, ami szekvenálási hibákhoz vezethet. De ismét, ezek a hibák általában véletlenszerűek. Nem állítják elő ismételten ugyanazt a világos, strukturált mintázatot több teszt során. Ebben az esetben az eredmények minden alkalommal konzisztensek voltak. És ez a konzisztencia valami fontosra utalt. Ez nem csak sérülés, szennyeződés vagy zaj volt. Úgy tűnt, mint egy valódi jel. Minden hagyományos magyarázatnak komoly hibái voltak. És amikor a kutatók őszintén átgondolták az egyes lehetőségeket, ami megmaradt, az nyugtalanító volt. A DNS lehet, hogy valódi, és tartozhat valakihez, akinek a genetikai háttere nem illik az emberi populáció történet jelenlegi modelljébe. De jóval a DNS vizsgálatok, a szénizotópos kor meghatározási viták előtt volt egy ember, aki első kézből látta a rejtélyt. 1978-ban egy 32 éves Los Angeles-i zsidófotós valami olyasmi kellős közepén találta magát, amire soha nem számított. Barry Schwartz nem kötődött a kereszténységhez és nem is kereste a vallási jelentést. Nem voltak előítéletei a kereszténységgel szemben, csak távolságtartással nőtt fel. A torinói lepel, ha egyáltalán gondolt rá, egyszerűen valaki más hagyományának része volt, nem a sajátjának. Amivel azonban rendelkezett, az a precizitás iránti mély elkötelezettség volt. Schwartz számára a fényképezés nem a művészetről vagy az interpretációról szólt. A pontosságról. Ez azt jelentette, hogy megértette a fényt, elsajátította az optikát, és pontosan azt örökítette meg, ami ott van, nem pedig azt, amit az emberek látni akartak. Fegyelemmel és a részletekre való odafigyeléssel közelítette meg munkáját, és idővel módszeresen fejlesztette képességeit. 20-as évei végére szilárd hírnevet szerzett Los Angelesben, mint megbízható tudományos és technikai fotós. Ügyfelei nem kreatív képeket kerestek. Olyan dokumentációra volt szükségük, amely kiállta a tüzetes vizsgálatot. Kórházakkal, kutatólaboratóriumokkal és ipari létesítményekkel dolgozott, ahol a pontosság fontosabb volt, mint az esztétika. Ez a hírnév vezetett egy életre szóló telefonhíváshoz 1977-ben. Egy amerikai tudósokból álló csoportúttörő vizsgálatot készített elő, a torinói lepel első átfogó tudományos tanulmányozását modern technológia segítségével. Szükségük volt valakire, akiben megbízhatnak, hogy a folyamat minden lépését, minden tesztet, minden leolvasást, minden részletet hiba nélkül dokumentáljon. Schwartzt választották a munkára. Ő lett a torinói lepel kutatási projekt hivatalos dokumentáló fotósa, akinek feladata minden mintavételi helyszín és a vizsgálat minden pillanatának abszolút megbízható megörökítése volt. Olyan valakire volt szükségük, akinek a vizuális feljegyzése olyan pontos, hogy bárki, akár évtizedekkel később is, kétségtelenül áttekintheti. Barry Schwartz eleinte nem vette túl komolyan. Számára a lepel nem tűnt többnek, mint egy középkori hamisítványnak, egy ereklének, amelyet évszázados hiedelmek és hagyományok vesznek körül. Nem számított arra, hogy bármi rendkívülire bukkan. De a lehetőség, hogy a világ egyik leghíresebb leletének jelentős tudományos vizsgálatát dokumentálhassa,
elég érdekesnek tűnt ahhoz, hogy elfogadja. Így összepakolta a felszerelését, és csatlakozott a később Sturként, a torinói lepel kutatási projektjéhez. Ami 1978. októberében Torinóban történt, az rendkívüli volt. Több mint 30 tudós gyűlt össze különböző területekről a tanulmányhoz. Voltak köztük fizikusok a Los Alamos Nemzeti Laboratóriumból, ugyanabból az intézményből, amely segített kifejleszteni az első atombombát. Vegyészek az Egyesült Államok vezető egyetemeiről, textil szakértők, törvényszéki szakemberek és képelemzők. Különböző háttérrel és hittel érkeztek, keresztények, zsidók és agnosztikusok is voltak. De egy céljuk volt: követni a bizonyítékokat, bárhová is vezetnek, függetlenül a kimeneteltől. 1978. Október 8-án beléptek Keresztelő Szent János székesegyházba. Október 8-ától október 13-áig 5 napon és éjszakán át korlátlan hozzáférést kaptak a szövethez. Schwarz minden dokumentált, minden műszert, minden tesztbeállítást, minden mintavételi helyet, minden eredményt rögzített, ahogy történt. Az volt a feladata, hogy teljes és tartós vizuális feljegyzést készítsen a teljes vizsgálatról. Olyan dokumentációt, amely elég részletes ahhoz, hogy generációkon át kiállja bármely kutató vizsgálatát, bárhol is legyen. Nem azért volt ott, hogy bármit is bizonyítson. Nem azért volt ott, hogy bármit is cáfoljon. Azért volt ott, hogy pontosan azt rögzítse, ami előtte volt. És amit az 5 nap alatt dokumentált, az nem csak Torinóban maradt. Élete végéig vele maradt. Az 1970-es évek közepén kezdtem el foglalkozni a lepellel, magyarázta Schwarz. Akkoriban egy kereskedelmi fotóstúdiót vezettem, de munkám nagy része tudományos, műszaki és orvosi témákra, valamint termékképalkotásra összpontosított. Ami szakmai megbízatásként indult, élethosszig tartó törekvéssé vált. Az évtizedek során Schwarz mélyen elkötelezett maradt, folytatta a kutatásokat, elindította a shroud.com weboldalt, több 100 előadást tartott, dokumentumfilmekben szerepelt, és számtalan beszélgetést folytatott hívőkkel és szkeptikusokkal egyaránt. Mindkét csoport azt szerette volna, ha a bizonyítékok egyértelműen egy irányba mutatnak, de a valóság sosem volt ilyen egyszerű. Aztán 2024 elején, 46 évnyi gondos, bizonyítékokon alapuló munka után Barry Schwarz nyilvánosan megszólalt. Nem csendben vagy vonakodva tette. Közzétett egy videónyilatkozatot, amely közel fél évszázados fegyelmezett kutatását tükrözi egy olyan embertől, akiről ismert, hogy soha nem ment túl azon, amit az adatok alátámasztani tudtak. Következtetése egyértelmű volt. Miután évtizedekig vizsgálta a szövetet, dokumentálta az összes tesztet és áttekintette az összes bizonyítékot, már nem tudta elfogadni azt az elképzelést, hogy a lepel egyszerűen egy középkori hamisítvány. Számos kulcsfontosságú problémára mutatott rá. Maga a kép nem illik egyetlen ismert művészi módszerhez sem a történelem bármely korszakából. Az 1988-as szénizotópos kormeghatározás, amely a kendőt Krisztus után 1250 és 1350 közé helyezte, még mindig megoldatlan módszertani aggályokat vet fel, amelyeket soha nem vizsgáltak meg teljes mértékben. És most a frissebb DNS megállapítások, amelyek olyan genetikai szekvenciákat mutatnak, amelyek nem illeszkednek egyetlen ismert emberi populációhoz sem, egy teljesen új rejtélyréteget adnak egy már amúgy is besorolhatatlan tárgyhoz. Fontos megjegyezni, hogy Schwarz nem állította, hogy a lepel Jézus temetkezési kendője. Nem hozott fel semmilyen vallási érvet. Amit azonban dokumentáltan kijelentett az, hogy a fizikai, kémiai és genetikai bizonyítékok egyszerűen nem illeszkednek a hagyományos magyarázatokhoz. Hogy van valami valóban szokatlan, talán rendkívüli is ebben a szövetben, és hogy a nyilvánvaló középkori hamisítványként való elutasítása már nem tudományosan indokolt. A reakció azonnali és megosztott volt. Sok keresztény közösség üdvözölte a kijelentését, a régóta vallott hiedelmeik alátámasztásának tekintve. Egyes vallási médiumok még azt is sugallták, hogy a tudomány végre utolérte a hitet. Schwarz gyorsan visszalépett, nem csak a könnyű elutasítás, hanem a túlzó következtetések ellen is.
Ezek a megállapítások semmilyen vallási állítást nem bizonyítanak. Többször is hangsúlyozta. Az, hogy valami szokatlan, nem jelenti automatikusan a csodát. Az adatok fontos kérdéseket vetnek fel, de a legnagyobb kérdésre nem adnak választ. A tudományos közösség óvatosan reagált. Ahogy az várható volt, néhány genetikus, aki áttekintette a DNS eredményeket, egyetértett abban, hogy azok szokatlanok, de rámutatotta egyértelmű korlátokra. A minta mérete kicsi volt, a szennyeződés kockázata pedig magas, túl magas ahhoz, hogy szilárd következtetéseket lehessen levonni. Független ellenőrzést, nagyobb mintakészleteket és szigorúbb ellenőrzéseket követeltek. Ezek észszerű követelések, és Schwarz egyetértett velük. A szkeptikusok is érvényes pontokat vetettek fel. Az ősi DNS vizsgálatokban a furcsa eredmények nem ritkák, és gyakran szennyeződéssel vagy lebomlással magyarázzák őket, nem pedig valami valóban ismeretlennel. Független replikáció nélkül a DNS eredményeket előzetesnek kell tekinteni. Mégis van egy nagyobb probléma, amelyet senki sem oldott meg teljesen. Egyetlen csoport sem, legyen szó szkeptikusokról, tudósokról vagy vallási kommentátorokról, sem tudta megmagyarázni a bizonyítékok teljes halmazát, amikor mindent együtt vizsgálunk. A kép kialakulásának módja még mindig ismeretlen, még évtizedekig tartó vezető szakértői tanulmányok után is. A képen belüli háromdimenziós kódolás nem felel meg semmilyen ismert művészeti technikának egyetlen korból vagy kultúrából sem. És most a DNS leletek egy újabb rejtélyréteggel járulnak hozzá a már amúgy is nehezen megmagyarázható fizikai és kémiai tulajdonságokhoz. Egy történész rámutatott valami megdöbbentőre. A Lepel tanulmányozása intenzívebb volt, mint szinte bármely más régészeti lelet tanulmányozása a történelemben. És még a kutatások után is a tudósok még mindig nem tudják biztosan megmondani, hogy mi az, mikor készült, vagy hogyan keletkezett a kép. Már csak ez is figyelemre méltó. A jövőre nézve Schwarz világosan fogalmazott a következő lépésekről. Úgy véli, hogy a kutatásnak új radiokarbónos kor meghatározással kell folytatódnia. Ezúttal a szövet több területéről vett mintákat, különösen az érintetlen belső részekből, és különböző kormeghatározási módszereket alkalmazva az eredmények ellenőrzésére. Emellett új DNS vizsgálatokat is sürget, amelyek kifejezetten a vérrel szennyezett területekre összpontosítanak, szigorú szennyeződési ellenőrzésekkel, amelyek elég erősek ahhoz, hogy végre tisztázzák a genetikai leletekkel kapcsolatos folyamatban lévő kérdéseket. Ami ezután következik, az egyértelmű. Gondos, szisztematikus kísérletek a kép újraalkotására minden lehetséges módszerrel, lézerekkel, sugárzással, kémiai reakciókkal, hővel, hogy kiderüljön, valóban megegyezik-e a szöveten láthatóval. Emellett teljes kémiai elemzést is végeznek modern technológiával, olyan eszközökkel, amelyek 1978-ban egyszerűen nem léteztek. De vannak valódi kihívások. A lepelhez való hozzáférést szigorúan ellenőrzik torinói őrzői. Nehéz finanszírozni egy olyan lelet kutatását, amelyet vallási viták öveznek. Ezek az akadályok lassították a haladást és késleltették a válaszok megszerzését, amelyeket évekkel ezelőtt feltárhattak volna. A most 78 éves Barry Schwarz nem ezekre az akadályokra koncentrál. A bizonyítékokra koncentrál, mindig is az volt. Csupán egy fotós volt, akit 1978-ban küldtek Torinóba egy 5 napos megbízatásra. De ez a megbízatás élete meghatározó munkájává vált. Nem azért, mert az élet értelmét kereste, hanem azért, mert a bizonyítékok, amelyekkel találkozott, nem engedték, hogy elsétáljon. Most évtizedekig tartó tanulmányozás után nézőpontjának súlya van. Schwarz szkeptikusként kezdte, és sok szempontból még mindig az. Olyan valaki, aki szilárd bizonyítékokat követel, mielőtt következtetéseket vonna le. Valaki, aki nem hajlandó az adatokat hittel helyettesíteni. De 46 év után az adatok váratlan helyre vezették. Nem találta meg az összes választ. De egy dologban meg van győződve. Van valami igazán rendkívüli ebben a szövetben. És a tudomány még mindig nem érti teljesen. A kép valóságos.
A DNS-sel kapcsolatos eredmények valóságosak. A kérdések valóságosak. És ha valaha is megérkeznek a válaszok, akkor hajlandóságra lesz szükség a bizonyítékok követésére, bárhová is vezetnek, még akkor is, ha megkérdőjelezik azt, amit tudni vélünk. Ha ez elgondolkodtatott, add tovább valaki másnak. Mert a legfontosabb kérdések ritkán azok, amelyekre könnyű válaszolni.